Hogy is szólt a szívünk dala? Mindig együtt leszünk. Nem ugyanezzel a vággyal születette a megváltó? Emmanuel, veled vagyok. Veled akarok lenni. A szív újongását nem volt nehéz követni. Egység születik két életútból, olyan, mint egy ellipszis. Két középpontja van. Szeretlek, érted vagyok, és ez végleges. Ezzel a döntéssel kilépünk az átlag emberiből, és isteni erő költözik a kapcsolatba. Az Úr különleges közelségbe kerül, együtt vagyunk, és ő nálunk van. Nem a házasság hozza létre a végleges szeretetet, hanem a véglegesség vállalása jelenti, hogy házasok vagyunk. Tied vagyok, rabod vagyok, megkötözött foglyod vagyok, édesem. Megvallom azt, hogy szeretlek, szívemben soha ki nem betlek. Tied vagyok, rabod vagyok, megkötözött foglyod vagyok, édesem. A szűzanya azon fáradozik, hogy a mi otthonunk is Názáretté váljon, olyan helyé, amely felett nyitva van az ég, ahol a hétköznapok apróságai szeretet alkalmakká válnak. Az otthonunk szent hely. Itt írja Istenünk a családtagok személyes üdvösségének történetét. Tilman atya szerint, amit elrejtve otthon a szűk családi körben végzünk, világméretű jelentőségű akkor is, ha nem írják meg az újságok. Kövesd a szíved dalát, mert ez a szövetség otthont teremt. Én Istenem, adjál szállást, már meguntam a járkálást. A járkálást, a bujdosást, az idegen földön lakást. Egységünkből élet születik. Megint kitágul az énünk. Termékenyek lehetünk. Kiteljesedünk. Egy férfi legnagyobb vágya, hogy feleségét anyává tegye. Befogadunk valakit, valakiket, és Isten teremtő társává válunk. Boldog az az anya, a szeretet fájhat. Most nem azért szeretlek, mert örömöt okozol nekem, hanem azért, mert Isten ajándékozott téged nekem. A csalódás a házasság természetes velejárója. Végtelen szeretetre csak Isten képes, és az erre való vágyunkat is csak ő töltheti be. Korunkban van egy igen veszélyes tévhit, ami komoly létjogosultságot nyert. Nem lehetnek hibáink, a tökéletességre kell törekedni. Úgy is mondhatjuk, a farizeusok népévé váltunk. A farizeus mindent hibátlanul akar tenni, és azt hiszi, hogy ez csak is rajta múlik. Pedig éppen a gyengeségeink által van lehetősége Istennek, hogy belépjen az életünkbe, és irgalmas szeretetével megajándékozzon minket. Kövesd a szíved dalát, akkor is, amikor a szeretet fáj. Gyere, rózsa, béküljünk meg! Mi egymásnak engedjük meg, mindig voltak, így jártak, mind megengedtek egymásnak. A szenvedés képes megnyitni a szívünket. Feltöri önzésünk héját, amely igen keményen zárul körénk. Áldozat nélkül nincs fejlődés, nincs növekedés. A növekedés pedig szintén fáj. Egy érett ember megengedheti magának a fájdalmat. Oda tartja ezt a Jóistennek, és nem cirkuszol. És elfogadja,
hogy Isten azt mondja neki, ne sírj, veled vagyok. Ma dönteni kell megtanítani fiataljainkat, hogy a felismert értéket képesek legyenek követni és másokkal szemben is megvédeni. Kis farkasokat kell neveljünk. Mint látjuk, ma a szeretetnek sokszor más arca van, mint régen. Kövesd a szíved dalát, mert az erős gyermekeket nevel. Már nem vagyunk fiatalok. Nem kell már a felhőtlen házasság színházát játszani. A feleségem a keresztem, én meg kettős kereszt vagyok neki. Így mondjuk, de nagyon komolyan, és adjuk oda magunkat. Utca, utca, bánat, utca, bánat, kővel van kirakva, azt is tudom. A növekedést az Úr adja. Nekünk pedig a közös hatékonyság élményeire lesz szükségünk. Arra a tapasztalatra, hogy másokkal együtt erősebbek vagyunk. Könnyebb a teher, ha többen hordozzuk. Elviselhetőbb a fájdalom, ha megosztjuk. Az öröm is megsokszorozódik, ha együtt éljük át. Kilenc kislány jogja rá a homótól, kilenc kislány, kilenc barna legényel, sej mindenütt a maga szeretőjével. Közös utunk elején átéltük, hogy meghívást kaptunk. Szívünk dala ezzengte, tervem van veled és veletek így együtt, veletek akarok lenni. Most ez a dal tovább folytatódik, kirajzolódik a terv, egyre hallhatóvá válik, küldetésünk van. Minden teremtményben megtestesül Isten egy-egy gondolata, kívánsága. Tehát nem csak gondolata, hanem kívánsága is. Feladatunk van. Nem magunknak élünk. Küldetésünk akkor és ott alakul ki, ahol tehetségünket, képességeinket és erőinket az élet szolgálatába tudjuk állítani. Minden élő dicsér, ő maga Isten, szolgálni tenéket, elég állunk észre, magasztalnak egykor, el kell engednünk felnövő gyerekeink kezét. Hadd döntsenek, hadd tévedjenek, viselhessék döntéseik következményét is, és hozhassák rendbe, ha arra van szükség. Az állatvilágon kívül még a gyerekkori mesevilágból is tudjuk, és szívünk mélyén nagyon igaznak is érezzük, hogy a leválás idején valahogy világgá kellene mennünk. Pontosan azért, hogy az életvizével, az aranyalmával majd királyként jöhessünk haza. A vándorúton nem kísérnek el a szülők. Nevelni ebben a korban már gyakorlatilag nem lehet. Lányom, lányom, édes lányom, de nagy titkon tartottalak, de nagy titkon tartottalak, kalitkába foglaltalak. Nem hagylak, angyalom, nem hagylak el, lábaid nem bírnak, megöregszel. Támadékod én leszek, nálad nélkül nem leszek, panaszidnak hiszek.
rózsám, nem hagylak el. És aratunk. Mire mennénk nélküled? És mégis elkötelezted magad mellettünk. Visszatekintünk életutunkra, és látjuk, semmit nem tettél nélkülünk. Ezért szövetségi gyümölcsöket arathatunk. Olyanokat, amilyenről egyedül nem is álmodhattunk volna. És csak annyit kértél, kövessük a szívünk dalát. És íme a szövetségben az emberi gyöngeség eljegyezte magát az isteni mindenhatósággal. Sok minden történik Isten akarata ellenére, de semmi nem történik gondviselése nélkül. Mindennek értelme van. Ez lesz szívünk dalának refrénje. Te tudod, Uram, hová vezetsz. Te látod korlátainkat, fájdalmainkat, tehetetlenségünket, és látod örömeinket, hűségünket, szeretetünket, ragaszkodásunkat is. Mindennek értelme van. Semmi nem történik gondviselésed nélkül. Szívem, Uram, nem fuvalkodott fel, nem is néztem föl rád kevés szemmel. Nagy dolgokra, túlságra nem vágytam, erőm fölött csodákra nem jártam. Ez az a szövetségi lét, amelyet a házasságunk egy-egy állomásán keresztül megízlelhettünk, amiért te emberré lettél. Ez az új szövetség. Az a minőségű közösség, ahol ég és föld összeér. Ezért mindent érdemes vállalni. Kövesd a szíved dalát, mert hálássá tesz. Az Úristen magasztalunk. Jó voltáról gondolkodom, irgalmához folyamodom, mert meghalva hadd, azt jól tudom. Kérlek, légy szíves, ha lehet, töröld le könnyeidet, és ne sírj azért, mert annyira szeretsz engem. A szentek halálában mindig megdicsőül az Isten. Hitvallásuk és szeretetük maximumát nyújtva lépnek be Isten dicsőségébe, s ekkor nem csupán előttük tárul ki az ajtó a mennyben, hanem Isten előtt is, hogy ő maga léphessen be abba a közösségbe, ahol éltek. Kövesd a szíved dalát, mert szentjeinkkel egységbe forraszt. Vessünk számot, hát édes Istenem!